Hajtóbusz. Na, megnézzük, hogy mi van benne. Oké, ez is le van ragasztva. Oké. Nem egyszerűen kivál. Hopp, nem akarom a izét elválni. Oké. Kinyitottam. Tadám! Szezám tárúj. Oké. Azt nem kell átörni. Na jó van, hogy itt mi van. Van egy ilyen töltő, hál' Istennek, ezeket szeretem, ezeket a töltőket, pedig gagyi. Tehát ebbe a töltőbe, amit szoktam mindig mondani, vagy általában mondani, hogy piros, á, gyere vissza! Na, hogy a piros, utána a zöld az elkezd villogni folyamatosan, amikor töltöd. Na, amikor megáll a zöld, akkor fel van töltve. Na, ennyi a lényeg. És akkor ezt a dugót, mindjárt mondom, ezt visszahúzom, ne vágjuk el a kezünket. Ezt a dugót mindjárt mutatom gyorsan. Így. Szóval ezt a micro USB dugót ide szépen bedugod. Így. Itten elkezd majd, amikor ezt bedugtad a áramba, vagy a, tehát nem áramba, hanem laptopba, vagy bármilyen ilyen töltőfejbe. Na, az a lényeg, hogy 5,5 voltos legyen. Na, DC 7,4 voltos akkumulátort fog majd tölteni, ez 5 volt, és akkor 1-2 amperum szépen lehet üzemeltetni. Mondjuk egy kicsit sokára töltődik fel. Na, mindegy. Az a lényeg benne, hogy mutatom, ezt bedugod ide. Így. Akkor ez el fog majd pirosat világítani, és majd villog a zöld. Amikor megáll a zöld, akkor van feltöltve az a akkumulátorod, vagy az akkumulátor. Oké? Na, így néz ki előről, hátulról, így, és akkor itt a dugó, ennyi. Oké, ezt visszarakom, szóval ez volt a töltő. Töltő. Így. Oké. Így. Hát nem tudom, ezt így ide teszem. Oké, ide teszem. Akkor mi van még itt? Van a kulcs, pót, ilyen gumibetét alátét. Oké. Így. Ez a töltőt, ezt már mutattam. Így. Oké. Oké, kivesszük a drónt. Ezt meg úgy. Így. Így. Kivesszük.